Köszöntöm kedves nézőinket! Ez az Egészségedre 2.0, az egészségtudatos nézők műsora. Mai vendégem professzor dr. Sandra Sándor, nyugalmazott orvosezredes, az Észak-Pesti Centrumkórház fizioterápiás és reumatológiai profilvezető főorvosa. Köszöntelek a stúdióban ismét. Én is szeretettel köszöntök mindenkit, és bízom benne, hogy valami jó témáról tudunk ma is beszélni. Hát én azt gondolom, hogy a gyógyszermentes fájdalom csillapítás, mint téma, az rendkívül aktuális, hiszen akárhova mész, patikába bemész, annyiféle fájdalomcsillapító van, hogy tulajdonképpen nem tudsz választani. De lehetnek-e más megoldások a fájdalomcsillapítására, olyan módszerek, amik természetesek, amik azért mondhatjuk, hogy tudományosak, és amit esetleg haza tudunk vinni, hogy az otthoni problémáinkat is gyógyszermentesen kezeljük? Hogyne, rengeteg gyógyszermentes kezelési lehetőség van, hiszen tudjuk, hogy fizioterápia az egyik legősibb gyógyászati terápia. Azt is tudtuk, hogy mondjuk a vaddisznó masszást csinált magának, amikor megdörgölte a hátát, vagy iszappakolást csinált, amikor bement abba a sárba, illetve kifeküdt a napra, amikor helioterápiát folytatom magának, hiszen a napfényben oly sok érdekes dolog suhan éri az emberi testet, még valószínűleg nem tudunk mindent, hogy milyen pozitív hatása van ezeknek. Na már most a fizioterápia az utóbbi 15-20 évben óriási módon fejlődött. Ha azt nézzük, hogy a lézert azt hitték, hogy ilyen játék, az űrháborúból lehet játszadozni, Európában nem is nagyon fogadták el, viszont az utóbbi 15-18 évben az amerikai FDA annyi engedélyt adott ki, hogy beindult iszonyos módon a lágylézer terápia világszerűen. De van egy ilyen kis készülék, Japánból indult el, számomra ez szomorú, hiszen én mindig a magyar agyat felsőbbrendűnek tartom, hiszen annyi Nobel-díjasunk van, örülnék neki, ha itt is születnének csodakészülékek. Ilyen fájdalommentes terápiában használatos készülék a TENS. A gyógyszermentes fájdalomcsillapításban. Igen, a gyógyszermentesbe. Miután rengeteg ember dolgozik, hajszolja pénzt néha ész nélkül, többet foglalkozik a munkáján, nem tudnak mindig eljutni a fizioterápiás kezelőkbe, ahol megfelelő kezelést kapjanak, illetve Covid óta kiürült az egészségügy, sokan ott hagyták, megrémültek, tehernek érzik. Itt vannak fizetési paraméterek is természetesen, hiszen elmentek olyan intézetekbe dolgozni. Amikor járok haza, megállok egy-két boltnál, szomorúan veszem észre, hogy egy kiváló ápolónő ott van, mert ott hagyta, illetve amikor nekem is 98 emberem volt, most 28, sírva mentek el, mert másról több fizetést kaptak, nagyon sajnálom őket, hiszen ők egy ilyen excellent kategóriás asszisztensnők voltak. Ha valamit én nem vettem észre, vagy valami volt, figyelmeztettek rá, és soha nem sértődtem meg, vagy olyan gyönyörűen kozmetikázva voltak, hogy nem láttam emiatt bőrjeleket, amik szintén meghatározó szerepet játszanak. Az a szomorú, hogy ezek a csodálatos készüléket, amik léteznek, néha falskészülmények is vannak, nagyon utána kell járni, hogy ezek eredeti készülékek-e, hát, hogy tudják-e hozni azt a hatást, ami ugye eredetileg elvárható. Illetve, hát áruházakban is árulnak, úgymond bóvli, óvodába való játékkészüléket. Különböző árfolyamokon vannak ezek. Hát gondolom a minőség miatt vannak különböző árkategóriák. Tehát van olyan 20 000 forintos készülék, ami zseniális, hogy zseniális, és 3-4-szer drágább készülék egyáltalán nem tud többet. A TENS készülékekben azt szeretem, hogy nagyon sokoldúak. Van itt is ez, hogy milyen indikációi vannak, illetve kontraindikációk, azt tudjuk, eszméletlen beteg, kutacsok felett nem lehet kiskorúak. Karotiszra nem tesszük rá, terheseknek nem adjuk oda. Terhesek kezelését, a várandós szót jobban szeretem. Igen, mondjuk szebb ez is. nem teher, vagy az áldott állapot is, mert egyszer egy nő kiosztott engem, hogy ez hogy lehet terhet, amikor alig várja, és nem jön össze, és igaza volt. És elmagyarázta, igen, hogy hát ez nem úgy van, igazat adtam, például lézerrel, egyéb eszközökkel arra kell ügyelni, hogy a lumbosakrális régió vérkeringését ne befolyásoljuk, mert akkor van gond a terhes nőknek, de nekik is vannak fájdalmaik, tehát meg kell kezdeni lábokon, stb. Van egy érdekes TENS készülék, tehát én mindig nézem, vadászom, szaglászom a készülékeket, ami sokoldalú. Egy pillanatra, mielőtt ebbe belemélyednénk, mondjuk el a nézőknek, hogy mit is jelent maga a TENS
Transzkután elektromos stimuláció. Azért érzem az idegszálat fontosnak, és az izmot is tudjuk vele kezelni. Igen, ez azért nagyon fontos, mert sokan azt gondolják, Igen. hogy a TENS az maga a készülék, de nem a TENS, az Nem, maga a technológia, rövidítés, hogy igen. működik, és Épp ezért rengetegféle lehet van benne. kimondani, hogy nem lehet úgymond belekötni, mert mondom, hogy Bugacházán, Homokfalván, Pajtaszegen gyártják, ezek lehetetlenségek, azért mondom, akkor már esetleg egyik cég feljelent, hogy az övé 1000-szer jobb, közben semmit nem ér az ő készüléke. Tehát ez azt jelenti, hogy fölrakunk elektródát a testre, és árammal tulajdonképpen az idegre hatunk, és megszüntetjük így a fájdalmat. Igen. Bezárjuk a fájdalomkapukat, kapott bizony, és endorfin termelés növel. amivel már megint gyógyhatást fejtünk ki. Ami nagyon lényeges, hogy olyan modern TENS készülékek jelentek meg, ami gyakorlatilag otthon használható. Be lehet tanítani a beteget kiválóan. Ezeknek már van terápiás atlaszuk, tehát olyan lap, hogy a vállat probléma, derekaddal van, térdeddel, hova helyezd az elektródákat. Ez nagyon fontos, ez az elektróda felhelyezés, mert ezt senki nem tudja, hogyha van egy fájdalmas terület, hogy akkor hova teszed az elektródát, hogy tényleg a fájdalmat csillapíts rá a fájdalmas részre, vagy alá, vagy fölé, vagy hogy veszed azt körbe. Az izmok irányát figyelembe kell venni. Milyen idegszálak van, ne felejtsük el, hogy ezek a modern elektródákkal rendelkeznek. Sajnos a kórházainkban majdnem mindenhol lestrapált, sérült, agyon használt elektródák vannak. Ezek azt a teljesítményt, amit oda akarunk helyezni az adott régióba, kezelendő régióba, már nem tudják leadni. Mennyiszer használhatod ezt a készüléket? Tehát tegyük föl, hogy én mondjuk egész hétvégén ástam, fáj a derekam, és azt mondtam, hú, de jó, van egy TENS készülékem, na akkor ezzel megkezelem magam. Használhatod, tehát kétszer is használhatom. Ezek modernek. Mi több az elektródáikat, ha vigyázzol rá, 35-40 alkalommal helyezheted fel arra testrészre, ez óriási jelentőség. Igen, hogy nem kell állandóan cserélni az elektródát. 3-4 ezer forint az elektróda, annak a függvényébe, hogy az elektródák milyen nagyok. Tudjuk, vannak ilyen pontelektródái is ezeknek, amit felhelyezel. Faciálparézis, triaminus, valamikor a betegnek mondjuk, jönnek, rengeteg beteg jön hozzánk faciálparézissel, mi ráálltunk erre. Egy-két celeb is, aki között nálunk, eljött, volt olyan, akinek azt mondja, ne csináljon magával semmit a faciálparézissel, majd olyan 4-5 hónap múlva esetleg, egy neves személy, aki állandóan szerepel a televízióban, férfiú, jogász, felhívott karácsony előtt az egyik kórház főigazgatója az Isten szerelmére, felhívott egy tábornok, hogy nagyon jó barátja, ez a jogász az Isten szerelmére, segítsek neki. Hát mondom, leállt a rendszerünk, január 1. munkanapján várom, megjelent, és boldog lett, mert ki volt készülve, hogy mi lesz vele. Sok nagyon elhanyagolt faciálparézist tettünk a TENS révén rendbe. Tudjuk, szelektív ingeráram néha erős. Valamikor későbbiek már bekapcsoljuk azt is, meg a lézer, csodákat tudunk tenni. Akupunktúra pontokat tudunk. Például ennek köszönhetően. De ez készülék függvénye, ugye? Tehát nem minden készülékben van minden, igen, hanem van olyan, ami függvénye. Egyszerűbb, van olyan, ami más. Igen. Ez, ami például nálunk most úgymond a number van készülék, van olyan elektródája, ami inkontinenciára jó. Van olyan nő, hogy egy gyereket szült, súlyos inkontinencia, van akinek 3, semmi baja, ez változó, sok minden, a medencefenékizomzata, egy sor tényezője van. Na már most egyik alkalommal én mondtam, hogy köszönöm, de ezt az elektródát nem kérem, kisebb, nagyobb van, mivel nem tudom megfelelő módon fertőtleníteni. Egy hölgy jön, vagy csak egy van, vagy még 2-3 vannak ott abba a körforgalomba, azt nézem, férj is csapunk, nő is csapunk, meg minden, ez még rátesz az ilyen gyulladás, tehát problémát okoz. De mi a jelentősége egy inkontinencia esetén? Tehát izomtornát végez, bizony, erősíti a gátizomzatot, bizony. De akkor itt is kúraszerűen kell alkalmazni, igen, tehát nem egyszer. Például itt kimondom, hogy 14 000 forint az elektróda, azzal a 4 000 forintos géllel, amit kell használni. Az első, akinek bejött hozzám panasszal, mondom, nem tudok ilyet, de megjelent egy készülék, extázisban vannak az embereim ettől a készüléktől, nagyon jó. Én is vettem egyet, hazavittem, a fiam lecsapott rá, mert ő havonta 100 kilométert fut, 70-et kerékpározik, meg 2-szer kvassorot, néha fáj, és azt mondta, hogy papa, ez mesés, minden. Ha mondom, akkor legyen a tiéd, ne hülyeskedj, mert akkor én veszek magamnak, mert néha én is felteszek. Képtelen vagyok bemenni néha a kezelőblokkomban rengeteg beteg miatt. Azt mondja, ne szórakozzak vele, 15 000, amikor annyit költött már rá, megvette. A szembeülő hölgy egy 7-10 nap múlva megkérdezte, hogy mi van.
nincs problémád, vagy mi történt? Hát az orvos ezredesemnek köszönhetem. Micsoda? Hogy? Te jobban lettél? Hát jóval idősebb tőle. Ja nem, panaszkodtam neki, és mondta, hogy erre felpattant, hogy milyen szemtelen vagy, amikor tudod, hogy nekem is van problémám, azonnal átrohant, vett egy ilyen készüléket, és ez pánikszerűen elterjedt a hölgyek között, rengetegen vettek, és roppant boldog vagyok, hogy használ nekik, mert ez egy óriási probléma. Hát meg, hogy ilyen módon segíteni tudsz az embereknek, tehát azzal, hogy a tudást begyűjtöd meg a készülékeket is. Igen. Mondjunk olyan akut eseteket, amikor ez a készülék használható, mert én mondtam neked a beszélgetés elején, hogy teljesen megdöbbentem, amikor azt láttam. Szindróma, akkor beáll a derekad, az alsó nadrágot nem tudod levenni és felvenni, ez pokoli, gyönyörűen fel lehet tenni, és be lehet tanítani a beteget. A lényeg az, hogy ne érjenek össze az elektródák, hiszen egy sok beteg, ha látja ezt a terápiás atlasz, bemutatjuk neki, fel is helyezzük. Gyakran van az, hogy bejön a házastárs, most már a telefonnal le lehet fotózni, és viszik. És boldogan jönnek. Van olyan betegem, hogy vitt vagy 9 készüléket, azt mondja, az egész falut ellátta, mind őrjönne, boldog, mert be is tanította, most már doktor úrnak hívják, ez egy ilyen vállalkozó gyerek, és mondja, hogy milyen boldogság, mert megvette az apjának, megvette a húgának, megvette a fiútestvének, nem egy helyen laknak, hogy tudjanak segíteni. Tulajdonképpen lehetne minden családba. Tehát ez lenne a praktikus. Ugyanúgy, mint hogy fájdalomcsillapítót is tartasz otthon, ha mindenkinek van egy készüléke, az egész család tudja használni. Rohanó társadalomba élünk. Kisgyerekeknél is lehet ezt a típust alkalmazni. De mondom, nem az, amit ilyen bóvlé, cukor, meg liszt között lehet vásárolni. Lehet, hogy ott is vannak készülékek. Egy pár helyen, amikor a boltban vagyok, megnézegetem, elmosolyodok, nem szólok semmit, de hát vannak jók. És trapabíró készülék, tehát ha nem dobálod, vigyázol rá, csak az elektródákat kell cserélni. Ennél, amit most nagyban használunk a kórházamban, rengeteg nőnek fáj a lába, megduzzad. A televízióban lehet látni, hogy használjon ilyen vénasszert, jaj, a lábam, elefántfáj, minden. Hosszabb elektródával, ödémát, nyirokpangást tudunk csökkenteni. Ez egy óriási dolog. Most már kifosztottam ezt a céget a hosszú elektródáival, talán majd most fognak gyártani ilyen elektródákat. Még egy probléma. Amikor még fiatalok vagyunk, karcsuk vagyunk, feszes a hasunk, kockásunk van, kicsit totyakosodunk, hölgyek is, nem csak az urak. Azért ha nem foglalkozunk vele, azért meg lehet úszni nagyon. Hát ezért ez kellemetlen. Én is mindig fogyózni szeretnék, meg minden, mert van, amikor este egy kicsit többet eszem, mint kell. Hasizom erősítés kell, eleve, hogy a derekunk ne fájjon, hát ez elengedhetetlen. Ne essen előre például is fel lehet tenni, elektromosan is lehet erősíteni ezeket az izmokat, tehát egyszer tornáztatva, gyógytornáztatva, betanított tornát gyakorlott, csinálod, plusz ez, káprázatos eredményt érünk. Én azt láttam a statisztikában, mert direkt kigyűjtettem, hogy mire használják ezeket a típusú készülékeket a világban. Igen. Fájdalmas, görcsös menszesz kezelésére, a skandináv országokban, Nagy-Britanniában szülési fájdalom csökkentésére, és aminek én nagyon megörültem, hogy migrénes fájdalom kezelésére és megelőzésére is lehet használni. Igen. És amit mondtál, hogy a fizioterápia előre fog törni az elkövetkezendő években, és ez így is van, ezt az is igazolja, hogy az USA-ban évente 1,2 millió dollárt költenek ilyen típusú készülékekre. És nézték azt, hogy tényleg mit tudnak ezek a készülékek, tehát hogy mennyi lehet ebből pszichés hatás, és mennyi a valós terápia. Csináltak olyan metaanalízist, 381 vizsgálatban 24.500 embert vizsgáltak meg, akiknek voltak különböző fájdalmaik, akár egy tért fájdalom, akár a migrén, tehát különböző indikációba, és azt nézték, hogy milyen mértékű javulást tudott hozni a TENS-terápia. És teljesen egyértelmű volt, hogy van fájdalomcsillapító hatása, korképenként más-más mértékű, de azt is kimutatták, hogy az endorfin termelést megnöveli a testben, ami miatt meg kevesebb fájdalomcsillapító kell. És hogy egyetlen egy mellékhatást nem tapasztaltak, és ez egy óriási dolog. Hát óriási, nem, hát. Gyakran probléma az Achilles. Megerőltetjük eleve, hogy nem mozgunk annyit, nincsenek bejáratva. Adunk lökéshullámot az Achillesre, mágneses erőtérterápiát adunk, de TENS-t ritkán rakják fel a perónaszokra, vagy tért probléma. Most például ez az olasz olyan hatalmas sor van, hogy adok kollagén injekciót a térdbe, adom ezt az olasz mágnest, ultrahangot, ezen kívül TENS a hamstringizmusra sorban állás van, már 4-en jelentettek fel, hogy nem jutnak be,
de csak egy ilyen mágnes készülékem van, nem tudom beosztani, érdről, nem, illetve tárnokról az egyik asszisztenstümet, mert érdi a beteg, értem ennek és becipelik, hogy ne a vonattal jöjjön be, mert akkor hamarabb beír, és akkor őket meg tudja kezelni, mert több ideje van. De akkor Tehát ezeket csodákat komplexen, lehet tehát csinálni. minden ilyen fájdalmat érdemes komplex módon kezelni. TENS-szel monoterápiaként is használatos. Én úgy gondolom, hogy egy TENS-nek, mivel sok kisgyerek is van, nagyszülők, az egész családot ki tudja szolgálni És a ott még TENS. állatokat is lehet kezelni vele, ezt is Persze, láttam, hogy állatok persze. fájdalomcsillapítására Úgy is bizony, lehet. ki kell használni Óriási felett. dolog. Én például ezt várnám, hogy a televízióban lesz egy ilyen egészségkultúra előadások, Ezen mutassák dolgozunk. be. Igen. Tehát le lehet takarni a TENS-nek a vezérlő fejét. Az elektródák már nem számítanak, mert az van is lehetséges. De minden családnál ott kell lenni, mert amire időpontot kap, akkor amire beosszák a kezelésre, időt vesztünk. Minél hamarabb kezdjük el a kezelést, annál eredményesebb. Igen, itt azért belefutunk egy olyan kérdésbe, én ezen otthon gondolkodtam, hogy nagyon jó az, hogy ezek a készülékek otthon hozzáférhetők. De hol van a határ, amikor te azt mondod, hogy elkezelgetem magam, mert fáj, majd fölteszem a készüléket, hű, de jó lesz. Hol van az, hány kezelés van, hány napi kezelés, amikor azt mondja az ember, hogy oké, én ezt csináltam, de nem volt annyira jó, és elmegyek mondjuk hozzád. Vagy hogy kellene ezt okosan csinálni, hogy mielőtt otthon elkezded, azért csak érdemes lenne egy szakemberrel konzultálni, hogy milyen programot használj, hányszor, milyen intenzitással, nem? Tehát az oké, hogy ránk van bízva, és van egy ilyen támaszunk, de azt gondolom, hogy ebben azért okosnak kell lenni, és nem minden laikus ért ehhez, és nem is kell, hogy értsenek. Ezzel egyetértek. Először is általában adott korba évente egyszer célszerű elmenni orvoshoz, nézzük meg az egészségünket, vérkép, mellkas átvilágítás, egyéb, nőgyógyász, urológus nézze meg, a korfüggénybe ez esetleg gyakran. Na már most, ha egyszer volt egy ilyen kezelés sorozaton, akkor tudja, esetleg radiológiai felvételek is vannak, hát a betegek egy része azért értelmes, van, aki úgymond nehéz felfogású, de a 10-15 kezelés után, miután ezeknek például ennek a készüléknek van egy terápiás atlasza, hogy hova tett fel, elektródát is jelzi, hogy melyiket. Meg a programot is a legtöbb. Itt van a program. Nagy részében már van olyan, hogy vágy probléma, tért probléma, hogy mit üssél be magadnak. Akkor, ha van kapcsolata, konzultálhat fizioterápiás szakemberrel, gyógytornász, hiszen a gyógytornászok is ismerik, hogy csináljuk ezt a kezelést, tehát óriási jelentősége van. De egy 10-15 kezelés után nem javul, okvetlenül keresse fel a reumatológust, ortopéd szakorvost, és akkor egyéb célzott kiegészítő vizsgálatokkal többet el lehet érni. Változtathat, illetve megmondják, hogy mit kell csinálni, vagy esetleg ki kell egészíteni ezt a terápiát. De az lehetséges, hogy mondjuk az akut problémákat otthon elkezdem kezelni, amikor kezdődik. Hát a krónikusnál, ami meg már régóta fennáll, eleve oda megyek, hogy kombinált terápiát kapjak? Igen, illetve ott megvan, hogy milyen gyakran, akutnál kell gyakrabban kezelni, de ennek nincs mellékhatása, a reggel este megkezeljük a beteget. 2 ilyen betegünk is vett több készüléket a családtag névén. Egy potens ember, felesége egyik minisztériumban dolgozik, több tucatot, mert bevitt, a férjét kezeli, férje képtelen bejönni, mivel ilyen 20 órákat dolgozik, és bevitt a munkahelyére, rengeteg nőt megkezelt, azok is jöttek a készülékért, mert hogy sikerélmény volt, de be is tanította őket. Régebben, amikor nem volt ilyen terápiás atlasz, az egyik cég, aki gyárt ilyen készüléket, a 2 munkatársammal csináltak applikációt. Térdgondod van, vál, csukló, tenaszol, lágy része, hogy rakjuk fel, de például ez a cég javaslatunkra megcsinálta. Én mondtam ennek a cégnek például, hogy csináljon nekem olyan elektróda egységet, hogy 4 legyen. Tehát ha most én akarom a combomat, mind a 2 quadricepset kezelni, hát a hasizmokatra is hadd tudjuk feltenni. Hát most folyamatban van, gyár rájött, hogy érdemes, mert beszéltem a konstruktúrével. Sok embernek, miután ül, meg korosodunk, combizmai elsorvadnak, nem olyan harabdálni való, hogy vicceskedjek már. Igen, azok a női combok. Fel lehet ide tenni, ha van ideje. Fel kell. Izomerősítésre, tonizálni. Bizony. Fel kell, felrakják a combjára. Este is felrakja. Volt, aki boldogan jött, hogy jaj, de jó jártam, hogy figyelmeztetett. Levetkőztetik a beteget, térdre kiírnak kezelést, ultrahangot, interferenciát, de sajnos elhanyagolják, hogy erősítsük meg a combizmokat. Szomorú vagyok, amikor csípőprotézises ortopéd mondja ez,
megműti, de se előtte, se utána. Mindjárt előtte, a műtét előtt kezdjük el gyógytortáztatni, akkor mint a Katiba gyerek, úgy áll, ahogy hívják, és otthon rásegít a tenszel, hogy erősítse az izmokat, mert nem kap annyi lehetőséget a sok beteg miatt, hogy bejusson a fizioterápiára. Igen, tehát ezt ez egy olyan is. készülék, hogy otthon megéri, hogy tartsa a kisgyerektől, a nagyszüleig lehet alkalmazni. Hát meg azért ugye ezek nem nagy árammal dolgoznak, tehát ezek ilyen középerősségű áramforrások, és azért különbség van, mondjuk az akut kezelésnél vannak a nagyobb frekvenciások, ott ilyen 80-120 Hz kezelés van. Itt tehát a ezek gyorsan, adtuk, hogy mit akarunk. Igen, tehát hogy akkor ez ugye gyorsan hoz a fájdalomcsillapításba eredmény, csak nem hat sokáig. Én felkészültem, én összegyűjtettem mindent erről a témáról. A krónikus kórképeknél meg ugye ilyen 4-6 Hz-es frekvencián dolgozunk, így van, és akkor ennek viszont az endorfin felszabadító hatása és további fájdalomcsillapító hatású. Készülék van, különböző dolgokat tudnak, de a nagy részénél már diagnózisra be lehet, manuálisan is lehet vezényelni, és különböző kombinációkat lehet csinálni. Mondom, ezt az ödéma masszás se tudja mindegyik csinálni, nem mindegyikre lehet. Ennek van ennek van rektális elektródája is például, prostatagyulladást is lehet csinálni, sőt, miután tetszik, nem tetszik, korosodunk, úgymond a szemünk romlik, ezért nem jövünk annyira az urak izgalomba. Van egy hurok elektródája. Egyik haveromat felhívtam, hogy Pistikém, néha segít nekem elviszi az autómat kitakarítani, mert nincs időm, vagy valami gondom van, hát egy nyugdíjas mérnök ezredes, mindig hív, hogy szolgálatra jelentkezem, persze, ha neki gondja van, azonnal indulhat, a magánrendelőmben is, mint barátom jöhet hozzám, hiszen együtt szolgáltunk, vagy ha gondom van, hogy ilyen, vagy a kapupántomnál gond van, akkor megy megkeggiszti, mert ilyen műszaki zseniál, meg minden szerszáma van. Mondom, hogy Pistikém, képzeld el, hoztak hurok elektródája van, ez javítja a férfiasságodat. A karcsibártomnak szólhatok, mondom, ne hülyeskedj már is. 3 nap alatt megvettek többen, és csak ugyan. Arra is pozitív. Ez német technika például, ez is. Ez a precizitás, ez fontos. Igen, és ezek úgymond kipróbált, hogy hívják, tehát nem bóvlik, meg minden. Hát ezek ugye gondolom, hogy tüvengedélyesek, persze, bevizsgált orvostechnikai eszközök. 2 haverom 20 perc múlva már felrohant a kezelőbe, ott van a kedvenc terapeutája, tudotték vele, hogy este lesz, jött nekem, hogy olyan boldog vagyok, este van, megyek, magyarázz el, felteszem, mert mondja, hogy otthon fogom használni, és utána beszámol, hogy nagyon elégett vagyok, egy életre leköteleztél. Ezek jó dolgok. Hát hogyne. Lassan lejár a műsoridőnk, de szerintem még az fontos lenne elmondani a nézőknek, hogy lehetnek-e valamilyen mellékhatásai a kezelésnek, különösen fontos ez azért, ugye, mert otthon felügyeletmentesen használják, hogy megéghet-e a bőr, ugye én mondjuk biztos gondolkodnék ilyenen, vagy hogy ne tegyük fel az és érült bőrre. Elfordul, ha hosszú ideig ott hagyja, vagy már az elektróda sérült, öregedett, mert mondom 35-40, ha precízen visszateszi a tartójára, és berakja alul a hűtőgbe, ne dobáljon rá almát, uborkát, meg nem tudom, ilyesmit. A fájdalmat fokozhatja? Igen. Esetleg? Tehát előfordulhat. Ebben az esetben már az is egy visszajelzés. Sérült bőrfeletre ne tegyük. Akkor, ha jó beütött, azért arra se, de oda inkább lézert használjunk, vagy törött részre. Tehát ezekre azért oda kell figyelni. Hát meg ilyenkor mindig kell a konzultáció szakemberrel. Igen, egy telefon megéri. Implantátumok esetén akkor azt mondod, hogy távol az implantátumoktól fel lehet helyezni? Persze, meg gyógyszeradagokra is epilepsziás betegeknek. Intézeti körülmények között kezelném. Őket is lehet rengeteggel. Csak felügyelet még lézerrel is, csak nem mindegy hullámsáv jó. Hát azt gondolom, hogy itt vannak ugye az abszolút ellenjavallatok, hogy vannak esetek, amikor egyáltalán mindig nem, relatív, amikor meg orvosi konzultáció alapján lehet. Ennek a prospektusába gyönyörűen le van írva. Tehát ez miután ez is német gép, van sok, mondom, francia, olasz, vagy cseh, de itt minden precízen, németeknél nagyon merev ez az előírás, nekem ez tetszik, és mondom, strapabíró a készülék, mindenki, aki megvette, elégedett. Garanciát adnak például. És mondom, nem bóbli. Hát ez nagyon fontos, hogy ha már egyszer befektetünk valamiben, akkor árértékben egy jó terméket kapjunk, hogy ne. És jött vissza, hogy semmit nem ér. Miért nem azt mondtam? Ha mondom, ne haragudjon, ez a készülék most tört be a mi életünkbe. Azt mondja, mert itt a lányok kezelik, csodálatos, sőt a férjét is megkezelték már, az a 80 000 semmit nem ért. Mondom, én erről nem tehetek. Ön vette.
Igen. Lejárt a mai műsoridőnk is. Én nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltál. Azt gondolom, hogy hasznos információkat tudtunk átadni a nézőknek, és remélem, hogy amit te szeretnél látni, ilyen egészségügyi edukációs műsort, hát valamikor ez a műsor is oda fog tartozni. Köszönöm szépen neked a beszélgetést. Nagyon szépen köszönöm, remélem egy-két gondolatot ébresztettem a betegekbe, és hát ha hasznukra lesz. Így van. A nézőktől azzal búcsúzom, hogyha tetszett ez a műsorunk, vissza tudják nézni a YouTube-on vagy a Facebookon Egészségedre 2.0 címszó alatt, és ne felejtsék el, legnagyobb kincsünk az egészségünk, és van választásuk abban, hogy az egészségüket vagy a betegségüket menedzselik egy életen át. Mára köszönöm a figyelmüket, további szép napot kívánok Önöknek, viszontlátásra!